Az előkészületek után a magasba emelkedett a 17 méter hosszú, 4 méter széles, 10 tonnás fémszerkezet. A faelemek felszereléséhez szükséges elemekkel a végleges súlya mintegy 13 ezer kilogramm lesz majd. Ez nagyjából kétszer akkora, mint a másik hajóelem. Több olyan munkatársuk is van, akik korábban a hajógyárban dolgoztak és nagy szaktudással rendelkeznek, mondta az üzemvezető. Rutintalan ember végzi, akkor könnyen előfordulhat, hogy olyan hajót gyárt, ami nem tud csak körbe-körbe menni. Ilyen szempontból szerencsések voltunk. Maga a nehézség a sok-sok elemből van, hogy ezeket mind-mind annak megfelelően kell, tehát pontosan kell illeszteni. Nem beszélve arról, hogy a mozgatása is rettenetesen nehéz. A hegesztési sorrendet pontosan kell betartani a vetemedések miatt, de nagyon komoly terv volt a birtokunkban. A terjedelme miatt a szerkezet szállítása sem volt egyszerű. A fordulások miatt már a kapun is nehéz volt kijutni. Az utcákon pedig a bajai rendőrkapitányság nyújtott segítséget. A hajómalomnak a fémházhajó a fő eleme, ami most a kikötőben kapott helyet. Később ezt vörös fűzzel borítják majd be. Asztalosok fogják készíteni, minden anyag készen áll arra, hogy a feldolgozás megtörténjen. Ezt követően kerül majd föl a házhajónak a ház része, ahova az összes malomszerkezet és a fogadótér és minden, tulajdonképpen a lelke az egész hajómalomnak, az majd erre a vasszerkezetre fog rákerülni. Ha kedvező lesz az időjárás, az ősszel a házhajó és a völgyhajó borítása készül el. Télen pedig a mérnöki és tervező munkák következnek, amik ugyan nem látványosak, viszont sok időt igényelnek, tette hozzá Palik Vera. A tervek szerint a kész hajómalmot jövő október első szombatján a hajómalom ünnepen avatják majd fel.